Magyarországon 60 000 értelmi fogyatékos vagy pszichiátriai betegember áll cselekvőképességet kizáró vagy korlátozó gondnokság alatt, mert a bíróságok szerint nem képesek önállóan döntéseket hozni. Az alkotmány értelmében ők kivétel nélkül elveszítik választójogukat, ezért nem szavazhatnak sem az országgyűlési, sem az önkormányzati választásokon. A szavazással kapcsolatosan a rendszerváltáskor kerültem közelebbi viszonyban, mert én azelőtt orvosként mindig megbundáztam, hogy ügyeletes legyek és ne kelljen menni szavazni. Hát nem volt értelme a szavazásnak, hát volt egy párt, arra vagy szavazol, vagy nem, tehát igazából nem volt semmi értelme a választásnak. Az első Antal kormánynak a megszavazását büszkén vallom, hogy az én szavazatom is hozzájárult. Az intézet, ahol lakom, beadott egy beadványt a gyámügynek, azzal, hogy gondnoksággal akar helyeztetni. Nagyon nehezen dolgoztam fel, hogy hát egy hivatalnok azt mondja, hogy most te elindítok egy eljárást, és akkor te nem leszel most már szavazóképes állampolgár. 3 vagy 4 évvel ezelőtt mondták, hogy menjünk szavazni, én meg nem öltöztem föl, mert én tudtam, hogy értelmi fogyatékosok nem szavazhatnak. Választójognak az elvesztése társadalom kívülivé tesz. Tehát az ember elveszti azt az emberi méltóságát és tartását, ami a választójoggal megillette. Azt mondják sokan, hogy az értelmi fogyatékosokat nem érdeklik a választások. Szerinted ez igaz? Nem. Csak az a baj, hogy akkor meg, ha még elmegyünk szavazni, meg ha el lehet nem menni szavazni, de akkor meg elutasítanak, hogy nincs név. Nincs meg a név, nincs meg a személyszám, meg a többi. Hát, hogy nem vagytok rajta a listán? Igen, nem vagyunk a listán. Maga a gondnokság és a politikai részvételből való kizárás együttesen teljesen eltünteti ezeket az embereket a jogállamból. Nem jelennek meg a jogállamban sehol, helyettük minden tekintetben jogállami szereplőként kizárólag a gondnok jelenik meg. 2010 májusában a strasbourgi székhelyű Európai Emberi Jogi Bíróság elmarasztalta hazánkat a gondokoltak indokolatlan jogfosztása miatt. A kormánynak ezért új szabályozást kell kidolgoznia. Az új alaptörvényből az a megoldás következik, hogy a bíróságoknak egyedileg kellene majd eldönteniük, hogy egy gondnokság alá helyezett fogyatékos ember szavazóképes-e vagy sem. Civil szervezetek álláspontja szerint az egyedi bírói döntések rendszere elfogadhatatlan lenne, hiszen ekkor továbbra is csak azért korlátoznák valakinek a választójogát, mert fogyatékos. Márpedig a strasbourgi bíróság éppen ezt kifogásolta. Hogyan tudna Magyarország megfelelni a strasbourgi bíróság Kis Alajos kontra Magyarország döntésének? Ha a Magyar Köztársaság eleget akar tenni ebből az ítéletből fakadó következményeknek, és változtatni kénytelen a hatályos szabályozáson, akkor vélhetőleg az lenne a járható út, hogy az ügycsoportonkénti korlátozás, amit a készülő új polgári törvénykönyv egyébként is kötelezővé tesz, egy lehetséges ügycsoportként fogná föl a politikai választójog, választhatóság és a választójog aktív, illetve passzív oldalának a gyakorolhatóságát. Ezt ugye esetenként egyénileg, arányosan és szükségesség követelményét betartva a bíróságok dönthetnék el. Nekem egy pici fenntartásom ezzel a megoldással szemben talán az lenne, hogy akkor így előfordulhatna, hogy valaki vagyonjogi ügyeiben teljes jogkörrel járhatna el, de kizárólag a politikai jogai lennének korlátozva ad abszurdum. Ez meglehetősen furcsa megoldás lenne, tehát hogyha mondjuk a saját hozzátartozói úgy ítélnék meg, hogy az illető nem rendelkezik azzal a jártassággal a közélet kérdéseiben, ügyeiben, ami szerintük elvárható lenne, akkor kérhetnék, hogy csak a választójogát a bíróság gondnokság alá helyezéssel korlátozza. Tehát ez meg ezért lenne számomra kicsit visszatetsző, csak akkor van helye, és csak akkor elfogadható, akkor felel meg az Emberi Jogok Európai Egyezményében foglaltaknak, hogyha minden egyes esetben a bíróság egyedileg dönti azt el, értelemszerűen szakértő vélemény alapján, hogy az illetőnek van-e kellő belátási képessége a közügyek alakulására. Semmilyen szakmai hagyománya nincs, legalábbis Magyarországon, hogy hát milyen ismérvek alapján
kéne valakiről eldönteni, hogy érvényesen tudja gyakorolni a választójogát, vagy sem. Itt ugye megint a szürke zóna az izgalmas, mert nyilván van egy olyan súlyos, gyenge elmélyű, aki a nevét se tudja, hát ott egyértelmű a helyzet, de mi a helyzet nem ilyen súlyos betegeknél? Nem tudok arról, hogy jól definiált választási képesség fogalom bárhol a világban létezne, ami nem kell, hogy azt jelentse, hogy ilyen nem lehetséges, de minden esetre szükség lenne arra, hogy valaki megkonstruálja, az széleskörű vitán menjen keresztül, és széleskörű társadalmi elfogadottságra tegyen szert. Ilyenről nem tudok. Az egyéni képességek külön vizsgálata a szavazati joggal, a szavazati jognak a bírói mérlegelése az egyén számára méltatlan, és ütközik a nemzetközi jogi egyezményekkel. Gondokoltak száma meghaladja 30 000-et, nem tudom mennyi ez a bizonyos szürke zóna, de biztos azért az is ezres nagyságrendű. Ehhez képest, hát nem, hogy az igazságügyi elmeorvos szakértők száma igen csekély már Magyarországon, hanem a pszichiáterek is elég kevesen vannak. Úgyhogy egy választási évben, mert nyilván nem lehet 2 évvel azelőtt írni egy szakértői véleményt valakiről, hogy na majd 2014-ben vagy bármikor ő választási képessége birtokával lesz, hanem azt elég közeli határidőben kell majd megvizsgálni. Ezt egyszerűen fizikailag képtelenségnek tartom jelen pillanatban, mert ugye az összes pszichiáter ezzel foglalkozna egy választás előtt, hát még akkor sem nagyon jutnánk a végére. Véletlenszerű az, szinte véletlenszerű az, hogy a magyar jogban a gondnokság alá helyezés ténye automatikusan a választójog gyakorlásának a lehetőségét meghiúsítja. Nem lenne az is jó megoldás, hogyha egyáltalán a választójog nem lenne korlátozható? Én úgy tudom, hogy fideszes parlamenti képviselők, Tapolcsai Gergely, illetve az Európa parlamenti képviselő Kós Ádám ilyen jellegű javaslatot vezetett. Számomra abszolút elképzelhető lenne, vannak olyan országok, ahol a választójogot nem érinti a magánjog értelembe vett cselekvőképesség, vagy annak korlátozása. Tehát én ezt is elfogadhatónak tartom. Kevesen vennének részt. Tehát ez a pár 10 000, most teljesen mindegy, melyik becslést fogadjuk el, ennek egy véleményem szerint egy töredéke menne el szavazni, tehát én nem nagyon hiszem, hogy érdemben befolyásolnák a végeredményt. A korlátozás eltörlése nem új dolog. Kanada, Írország, Svédország, Olaszország és Ausztria már bevezette ezt a rendelkezést. Ezekben az államokban a legsúlyosabb fokú értelmi sérülteknek sem korlátozzák a választójogát. Semmilyen hátrány nem származott ebből eddig. Az ENSZ 2011. októberében Spanyolországot egy pontosan olyan szabályozásért bírálta, amelyet Magyarország éppen most készül bevezetni. Az ENSZ egyértelművé tette, hogy a legsúlyosabb fokban értelmi fogyatékos felnőtt állampolgárok választójoga sem korlátozható azért, mert fogyatékosok. A gondolkoltak nagy része tud és akar is választani. Ezért azt javasoljuk a kormánynak, hogy a jövőben ne kerüljön sor a választójog korlátozására fogyatékosság alapján. Set you free in the fire, in the fire. Speak to her and she will tell you please. Speak to her and she'll tell you please. You don't